Azért az észrevehető volt, hogy így a jellemem részén ez nem növekedett hozzá, tehát amilyen hamar az ajándékom teret nyert, a jellemem az ott így kullogott utána, hogy én is jöhetek. Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Real Talk Podcast soron következendő adásában. A mai vendégemet nehéz lenne röviden jellemezni, mert szerintem több dolgot csinál, mint amennyit nem. Egy személyben családapa, pásztor, dolgozóember, zenész, zenei szolgáló, szellemi szolgáló, tehát itt nagyon tág ez a fogalomkör, és nekem számomra is egy nagyon inspiráló és kedves ember, akit már a barátomnak mondhatok egy ideje, úgyhogy fogadjátok nagyon sok szeretettel Benedek Rubent. Sziasztok, csát! Hello, hello! Na hát figyelj, vágjunk a közepébe a dolgoknak, vagyis inkább az elejére. Kíváncsi lennék első körben arra, hogy neked így a neveltetésed, ugye jól tudom, hogy keresztény családból származol, és hogyha ezt esetleg ki tudnád fejteni egy picit a nézőknek, hallgatóknak is, hogy pontosan honnan, meg hogyan volt ez az egész előtörténet nálad. Oké. Anya és apa is keresztény családból származik. Apa oldaláról van egy ilyen hosszabb megfejtés, hogy igazából apa is, amire emlékszik felmenők, ott végig keresztény emberek vannak, meg szolgálók. Apának így a apukájának a testvére részéről is ott vannak ilyen presbiterek, meg különböző ilyen kántorok, ha visszafelé megyünk, így Debrecen környéke, Bagamér környéke, Erdély környéke. Apának a másik oldala, ott német ágak vannak, és ott is a keresztény emberek vannak, és akkor apának az apukája egy ilyen gyülekezet alapításnál is jelen volt, így a 1930-as évek környékén, és akkor így onnan érkezem én. Anya részéről pedig egy vidéki család van, akik szintén megtértek anyának a szülei, anyának a nagyon gyerekkorába, és akkor elkezdtek gyülibe járni, anya meg apa összeházasodott, Debrecenbe költöztek, ott azóta a gyülekezetbe járunk, ebben nőttem fel teljes mértékben, hogy vasárnap gyülekezet van, imaóra van, ifi, aztán dicsőítőknek próba, stb. Ez a háttér, hogy én ebben nőttem fel. Hát figyelj, ez ilyen keresztény kontextusban ilyen álomszerűnek hangzik, hogy ugye több körös generációs áldás már nagyszülőkön keresztül, de úgy gondolom azért nem volt ez mindig könnyű, pláne mondjuk így a tinédzser korszakban, nem, hogy csak ez volt, és ez tud egyfajta ilyen buborékká válni, gondolom. Tehát, hogy így a valódi megtérésedet azt így hova datálod meg az Úrral való kapcsolatodnak így a megszilárdulása. Igen, ez nagyon érdekes, mert abban nőttem fel, hogy anyát meg apát így láttam minden este imádkozni, meg hallottam így a gyerekszobából, hogy úgy kelnek, meg úgy fekszenek le, hogy térdelnek az ágynál, imádkoznak. Éppen ezért a hit, meg az, hogy hinni Istenben, meg hogy ő létezik, az mindig is jelen volt. A megtérést, hát az ilyen korai, ilyen 11 éves voltam, igen. Volt egy ilyen nyitott, ilyen imahét, vagy evangelizációs hét Debrecenben a gyülekezettel, és ott volt egy vendégtanító, aki azért volt számomra érdekes, mert hogy más az, amikor egy ilyen hazai környezetben hallasz Istenről, és éppen ezért, mivel tudják, hogy tudod, tudják, hogy hiszel, ezért nem tesznek fel ilyen radikális kérdés, hogy most döntesz, vagy nem. Aha. És nyilván aztán, ha tovább megyünk, akkor lehetne ezt boncolgatni, hogy most egy 11 éves ember hogy tud megtérni, vagy hogy valójában ez most megtérés, vagy nem megtérés, vagy ettől most bármi változott-e. De döntést hoztam, amiből igazából olyan sok minden nem tudnék most visszahozni, hogy hirtelen akkor mitől szabadultam meg, vagy mit tettem le. Az fix volt, hogy mivel ezt kimentem és elmondtam a megtérők imáját, a gyülekezet ezt viszont komolyan vette, így az ifjúsági vezetők elkezdtek velünk jobban foglalkozni, odafigyelni ránk, akár a Bibliát, hogy ahogy forgattuk, akkor volt ilyen kis tanítványozó kurzus, akkor átbeszéltünk olyan dolgokat is, amit mondjuk a képes Biblián túlmutat, ezek a dolgok. Aztán, hogy mentek előre az évek, nyilván nagyon hamar így berobbant a szolgálat, meg a dicséretben a dobolás, és akkor nagyon sok mindent hozott magával. Többek között ezt a burkot is, mert nekem
soha nem volt problémám azzal, hogy legyenek barátaim, hogy legyen társaságom. Bár nem voltam világéletemben mindig ennyire ilyen extrovertált, vagy hogy mondják, de mindig jó közegben voltam, mindig volt, akivel tudtam barátkozni, akikkel így el voltam. És ami így mégis a burok, az inkább az volt, hogy ami kettőséget okozott az életemben, a késő tinédzser koromban, hogy nagyon szépen el tudtam sok mindent játszani, megélni a gyülekezet falain belül, és viszonylag tudtam is magam tartani, tehát hogy nem kell nagyon radikálisan, meg nagyon olyan dolgokra gondolni, ami mekkora bűnöket követett el ez a srác, de azért azok a fajta ilyen apró, ilyen kis ilyen jellem, ilyen kis lemaradások, nem tiszta dolgok, akár a tiszteletnek a hiánya emberek felé, vezetők felé, kicsit az ego megnövekedése, emiatt a emberekkel való viszonyulás, akár mondjuk a ismerkedés kapcsán, szóval rengeteg ilyen dolog jött elő, és amit én tudnék mondani, hogy amit megtapasztaltam az, hogy volt egy pont az életemben ilyen szerintem 20-21 éves koromban, amikor ezeknek a sokasága azt eredményezte, hogy feltettem a kérdést magamnak, hogy akkor amit én kereszténynek nevezek, akkor ez vajon mit jelent pontosan? Hogy ez számomra mit jelent? Ez miben nyilvánul meg, hogyha nekem most mondanom kéne, hogy keresztény vagyok, vagy keresztény vagyok, nézd, akkor mit tennék mögé? És az eddigre már túl voltam, engem kirúgtak a középiskolából, mert így annyira megnőtt a mindenfajta ilyen, az ilyen külsőségekben a megnyilvánulásom nem volt annyira eltúltolva. Na, úgy érted, hogy ilyen öltözködés? Persze, hogyne. Kicsit nagy száj, akkor akkor beindult az, hogy mentünk több helyre az országba szolgálni, akkor voltak ilyen tehetségkutatók, és akkor emiatt így sokat hiányoztam, és mellé társult ez a fajta külsőség, így öltözködésben, meg mellé társult ez a ha én nem. Aha. És azért ez elrúgta a pöttyös sok embernél, és amikor azért szembesültem vele, hogy az osztályfőnök mondta, hogy oké, Ruben, 3 tárgyat tanítok neked, minden 3-ból meg fogsz bukni évvégén, ezt most mondom, akkor így mit mondasz a gyülin belül a barátoknak, meg a vezetőknek, meg az embereknek, akik látják a tehetséges, meg nagyon lelkes dobos fiút, akinek közben így ilyen dolgai vannak, meg tehát belecsúsztam ilyen hazugságokba, mit tudom én, hogy minden jellemről majd beszélni fogunk, de hogy ha van valakinek jellembeli olyan elmaradásai, amit az Istennek a kegyelme csak, hogy ezeken lehet visszafordítani, meg az Isten dolgozik, és hajlandó dolgozni az emberen, az én vagyok, úgyhogy mindenki megnyugodhat, van esély mindenkinek, hogy fel a fejjel. Ez kemény. Tehát akkor volt egy ilyen kettősség, hogy a gyűlin belül azért így eljátszottad ezt a tipik jó gyűlis karaktert, viszont amikor kim voltál a társadalomban, akkor meg nem feltétlenül ez volt a kép, és akkor 20-21 éves korod környékén ebbe volt egy ilyen váltás, hogy akkor ez a kettő így nagyságrendileg összhangba került? Igen. Ott egy nagyon kemény időszak volt, mert egyrésztől én azt gondolom, az embernek a 20 éves korától kezdve nagyon sok minden letisztul, vagy nem tudsz tovább halogatni dolgokat, amiben döntést kell hozni, mert el tudsz kezdeni egy egyetemet, de ha ez téged nem mozgat meg, nem tudsz benne kitartó lenni, akkor ott már nem tanulnak helyetted. Akkor 1-2 fél év, és akkor kiderül, hogy nem jönnek a számok, vagy nem tudsz teljesíteni, kudarcokat élsz át, meg ugye megváltozik a baráti köröd, már nem az van, hogy mindig együtt mentek focizni, meg kerékpározni, meg kirándulni, meg moziba középsuli után, valaki Kecskeméten van, valaki Budapestre költözött, valaki Németországba, mások az ilyen kötődések, teljesen máshogy alakulnak. Ez az egyik lényegi része, a második pedig az, hogy azért akkor már nem nevezhető az ember ilyen tehetségnek, vagy nem tudom, hogy nem ez a mai világban, 20 felett az ember az már most inkább, akkor inkább, hogy hol a késztermék, látni akarom. Ja. És akkor ez nekem berúgta az, hogy akkor ki leszek én, mi lesz belőlem, ki vagyok, meg hát akkor már ismerkedtem javában, szerettem volna házasodni, mert ezt láttam, hogy erre szükség van, meg ettől leszek valaki, de ebben megint kijött a jellemhibám, a nulla fajta, nem tudom, nem tudtam úgy kötődni a lányok felé, nem volt, tehát hogy full önző, faragatlan ilyen tuskó, amit meg tudnék fogalmazni, ez voltam, és ez így összedőlt minden kapcsolati rendszer szinten, ahogy az emberek rám néztek,
még inkább kiütközött ez a mehetsz bárhova dobolni, hívhatnak bárhova, lehetsz bármennyire felkent a színpadon, mutasd meg az életed. Tehát hangosabban beszél az életed, mint hogy bármi más mutatsz. És ez engem megtört őszintén. Aha. Akkor sok mindent elvesztettem, többek között a mostani feleségemet is elvesztettem olyan szempontból, hogy nem állt velem szóba. Tehát Ja, mert vele akkor is ismerkedtél abban az időszakban, igen. És aztán volt egy ilyen, de ez meddig tartott ez a szünet? Hát ez majdnem egy évig nem szólt hozzám. Ez kemény. Tehát és az volt, hogy így ignorált. Ez komoly. De akkor megküzdötted, aztán mikor házasodtatok? Hány évesen végül? Végül én 24 voltam. Aha. 2014-ben házasodtunk. És már van egy gyerkőc is. Igen. Figyelj, ezek egyébként nagyon izgalmas, meg érdekes sztorik, és abba szeretnék is belemenni mind a két szempontból, tényleg így a szolgálati részébe, hogy ugye van ez a dicséret dolog, per dicsőítés, most egyháza válogatja, hogy ki hogy hívja, de hogy egyrésztről ott is van egy ilyen dolog, amit mondtál is, hogy azáltal, hogy fönn vagy a színpadon, és látod az embereknek a reakcióját, az szerintem meg tudja azért így az embernek így az egóját picit fertőzni, mert valahol, ha jól sejtem, magának tulajdonítja azt a fajta szellemi teljesítményt, amit valójában Isten végez el rajta keresztül, de mégis az embert összezavarja, hogy neki tapsolnak úgymond a látvány szintjén az emberek, és hogy ha jól sejtem, akkor ezt te már nagyon fiatalon átélted, mert mondtad, hogy már 14-5 éves korodtól jártál szolgálni, doboltál minden, és hogy ez is akkor úgy érzed, hogy összefüggésben volt neked ezzel az ego, meg ilyen jellembéli ilyen kanyarokkal, hogy így a zenei dolgokban picit így elhitted magad? Nagyon, nagyon. Eleve én azt látom, hogy anélkül, hogy bárkit hibáztatnék, én azt nagyon megszenvedtem, mert megszenvedem a mai napig, hogy az embernek az ajándéka, amit az Istentől kap, tehát igazából azért konkrétan nem tud sok mindent tenni, hogy tehetséget kaptál valamibe. Igen. Az Isten nyilvánvalóan használni szeretne emberek felé, eszközök vagyunk az Istennek a kezében. De amikor az emberben jönnek ezek a vágyak, hogy én ezt is szeretném, más ezt nem tudja megcsinálni, nyilván erre rájátszik az, hogy amikor én felnőttem, akkor elég sok minden alakult ki az egyházon belül is, ahogy megjelentek a különböző eszközök, hogy az egész technológia fejlődött, akkor az internet varázsa is így megindult, hogy hirtelen előkerültek így az ország különböző pontjából, hogy te is csinálsz valamit, én is csinálok valamit, megjelent az IVIV, meg a MySpace, meg... Igen, kezdeti időszak. És akkor ez nekem nagyon engem elvitt egy olyan útra, hogy soha nem voltam, hogy nem álltam szóba emberekkel, tehát hogy nem ez a fajta, tehát hogy azért nem is volt rá okom. De azért az észrevehető volt, hogy így a jellemem részén ez nem növekedett hozzá, tehát amilyen hamar az ajándékom teret nyert, a jellemem az így kullogott utána, hogy én is jöhetek. Ja. És ez teljes mértékben nem mondom, hogy nem akarok mást hibáztatni emiatt. Egyrészt, hogy nem is volt róla információm, hogy mit kell kezdeni szituációkkal, nem is kaptam róla sok esetben visszajelzés, hanem inkább csak etették így ezt a kis majmot. Hogy persze nagyon jó csináld, meg ide is hívunk, oda is hívunk, gyere. És akkor ember ezeket kapja, akkor nyilván, hogy nő felfelé, akkor közben ugye ez az ilyen ismerkedés kapcsán, hogy nyilván a lányok akkor még inkább dicsérik az embert, akkor elkezd az egész, onnan veszed észre, hogy maga az egésznek a motivációja így teljesen megváltozik. A végén az, hogy miért mész valahova szolgálni, akkor az Istenből van egy ilyen picike, és a többi az ki fog engem ott látni, kivel fogok találkozni, miről tudok beszélni, milyen dobszerkót tudok vinni, mit tudok változtatni, mitől lesz extravagánsabb, mitől lesz saját frontbőr a lábdobon, mitől lesz, tehát hogy ezek megindulnak, és önmagában, ha különbontom, nem rossz, persze, hogy az ember közösségre vágyik. Hát meg, hogy minőséget akarsz csinálni. Igen. De amikor a motiváció az ilyen meg kéne vizsgálni, azért érdekes, mert az ember csomó ilyen dolgot utólag lát meg. És most olyan szívesen elmondanám a Rubikának, hogy te ezt átgondoltad, hogy bro, ez biztos, hogy így?
És téged bekonfrontált valaki ezzel, vagy inkább az úr szólt így, úgymond valamilyen formában, hogy ebbe változni kéne? Inkább az úr. Aha. Ez tök érdekes. Meg azt akarom is kérdezni tőled, hogy mondjuk, hogy látod a hazai keresztény zenét abból a szempontból, hogy mondjuk mennyire van jelen ez a fajta effekt, amit most kifejtettél, hogy a motiváció nincs helyén, de mondjuk nem 17-8 évesekről, hanem már 25-30 évesekről beszélve, hogy te ezt mennyire érzed problémának mondjuk. Őszintén problémának látom. Minél fiatalabbak az a szolgálók, ebben az időszakban nem tudod levenni azt a fajta filtert, amit a világ egy az egyben az rányom az egészre. Hogy látod a nem tudom, a 16 éves Billie Eilish-t, szemünk előtt nőtt fel, és akkor hopp egy Grammy, hopp egyszerre 3, mindenki őt követi, véleménye hirtelen mindenkit érdekelni fog, mindenki azt mondja, hogy ő azt mondta, és ez így van, szerintem kicsit mindig átkúszik ez így a keresztény közegen belülre is, hogy nagyon hamar kell úgy tűnni, hogy készen vagyunk, hogy nagyon meg tudjuk fogalmazni, hogy mit miért csinálunk. Nagyon nagy szavak vannak, nagyon nagy gondolatok, nagyon nagy kijelentések vannak sok esetben. Úgyhogy ez jelen van, ezt nem... Szóval ennek a veszélye az nyilván adott lesz mindig a egyházon belül is. És itt szerintem mit jön képbe azoknak az embereknek a szerepe, akik kicsit előrébb vannak nálunk, hogy ők elérhetőek vagy nem, hogy róluk vagy általuk mit tapasztalunk, mert nyilván lehet ezt úgy felfogni, hogy vannak mindig az idősebbek, mindig vannak a fiatalabbak, az idősebbek mindig nyávognak, hogyha megjelenik egy fiatalabb, akkor a fiatalabb azt mondja, hogy jó, hát azért, mert tehetséges vagyok, azért, mert új vagyok, azért, mert máshogy csinálom, vagy jobban. Ez az idős biztos ezért mond dolgokat, és nyilván ebben is biztos, hogy van igazság, tehát nem akarom azt mondani, hogy ez így nincs semmi ilyen fajta, sok esetben rossz motiváció, vagy sérülés, vagy sértődés, de szükség van, ha össze akarom foglalni arra, hogy legyenek egymás felé tök jó visszajelzések, merjünk rákérdezni dolgokra, és nem azzal a szándékkal, hogy a másikat tönkretegyük, vagy lejárassuk, hanem ilyen szeretetből. Ja. Sok mindent. Ja, ez egyébként egy iszonyú nehéz téma, mert én sok helyen el is szoktam azt mondani, hogy ugye ennek van egy ilyen ízlésbeli kérdés is így a generációk között, mert én csak a hip-hopba átéltem azt, hogy amikor az old school vonalat leváltották ezek a trap, meg ilyen new wave stílusok, akkor nekem is volt kb. Egy 2-3 év, amíg ilyen úgy, hogy még nem is voltam megtérve, de ilyen kb. Ördögtől valónak tartottam ezeket az új műfajokat, és mire szépen lassan egyébként Isten átformálta bennem, hogy hoppá, mert addigra közben megtértem, meg jött az egy név minden fölött, stb. És akkor valahogy így átfordult ez az egész, hogy ezt is lehet jó célra használni, és valahol, amikor visszatekerjük mondjuk azt, hogy az idősebb generáció, mondjuk a Beatles, meg egyéb Rolling Stones, Jimi Hendrix, nem tudom, tehát hogy azzal hasonlítod össze mondjuk a Majkát, vagy akárki tudod most a mostani kultúrába, hogy ott már akkora ízlésbeli ugrás is van mondjuk a kettő között, hogy azt már szerintem iszonyú nehéz megugrani, csak közben meg azzal az igei tapasztalattal, meg bölcsességgel, meg mondjuk, hogy végignézték, hogy hány dicsőítő szolgáló per keresztény zenész buktázott már el erkölcsileg, morális szempontból, meg amikor megnézzük, hogy Jézus Krisztus is ugye a mostani kultúrában ezt már nem tudják feldolgozni, hogy 30-as éveibe kezdett el így aktívan szolgálni, hogy előtte akkor biztos csinált valamit, meg elment, gyártják a teóriákat, hogy Indiába volt, meg Egyiptomban, meg ilyen hülyeségek, és közben ugye az akkori korban meg ez teljesen normális volt, hogy addig, amíg valaki nem volt egy érett ember egy ilyen feladatra, addig nem csinálta, és kész. És így rajtunk van egy ilyen folyamatos teljesítménykényszer, meg nyomás, csak tényleg arra ráfűzve, amit mondtál, hogy az meg nehezíti az idősebb oldal, tehát az idősebb generációval való kapcsolódás szerintem, hogy ők is már csak önmagába a stílus miatt is tudnak az emberre furcsán nézni, és nem biztos, hogy a legjobbat feltételezik, de hát ilyenkor adjon az Úr mindenkinek bölcsességet, hogy meg tudjuk azokat a hidakat építeni, tudod, mert tehát mind a két generációnak szüksége van a másikra szerintem. Igen, meg ezek olyan dolgok, hogy valahol tehát az embernek a minden korszakához, hogy ahány éves, mit tudom én, 10 és 20 év között vannak ilyen alap, ilyen base, ilyen jellemzők, jellemvonások. Ja. Hogy nem várhatsz el egy 16 éves embertől érettséget csomó dologra, meg megértést. Van mondjuk felfedezi, hogy jó valamibe. Az ember vágyik arra, hogy abba valahogy lubickoljon.
jól érezze benne magát, hogy kapjon megerősítés, hogy értékesnek érezze magát. Emiatt nyilván, amiben az ember ezt kapja, abban még több effortot tesz. És ezek jó dolgok, ugyanúgy az embernek, ahogy kicsit már így kap pofonokat, kicsit érettebb, akkor 20-30 között is van nagyon sok dolog, amit ki lehetne emelni, amit jó, hogy tesz ebben a korszakban, nem lehet, nem rossz egy az egyben senkinek, csak a helye, meg a jelentősége, meg amit a kívülállók is ennek tulajdonítanak, szerintem az nem mindegy. Mindezt úgy, hogy nem gondolom azt, hogy egy 16 éves bármilyen szolgáló ne lenne az Isten szemében annyira értékes, mint egy idősebb, vagy ne lenne úgy annyira fontos, de azért nagyon más szerintem ezeket a dolgokat így, hogyha megpróbáljuk a helyén kezelni, és nem kérünk a másikon olyat számon, amit lehet, hogy nem illik, vagy nincs ideje számon kérni, ugyanakkor meg lehet ezt fordítani, hogy akkor viszont lehet nem kéne a 10 évesnek olyan dolgokba beleállni, mert olyan hangosan, meg olyan vehemensen, meg annyira kritikusan mondani dolgokat, vagy kritizálni, amit nem kéne. Hát igen, mert itt meg azért tudnia kell az embernek magát a megfelelő polcra helyezni, Igen. Hogy Isten szemszögéből persze értem is meghalt ugyanúgy, mint a pásztorért, de hogy ez nem jelenti azt, hogy ugyanazon a szinten vagyok mondjuk szellemi, spirituális értelemben, mint a pásztor, igen. És hogy ebbe az a fajta alázat, ami meglegyen, hogy lehet, hogy brutál tehetséges valaki tényleg, tehát hogy az is lehet, tehát hogy tényleg, amit mondtál a Billie Eilish kapcsán, meg látjuk ezt, hogy most nagyon hamar így a social media felszíre hoz, úgymond ilyen generációs szintű ajándékokat, meg talentumokat. De ez viszont önmagába ugye nem jelent még semmit, és majd nem akarok én is előre szaladni, mert így a jellemről szeretnék egy picit beszélni, mert tényleg, ha ez meg nincs ott mellette, a szellemi háttér, az erkölcsi, morális alapok Krisztusra állva, akkor nagyon könnyen igazából az ajándék az így félre tud menni, igen. Így mindenestől, és ebben meg nagyon kell így a bölcsekre, meg az idősebbekre hagyatkozni. Na de picit fordítanék a témán annyit, hogy ugye zenélsz a mai napig, de hogy mellette neked beindult egy szellemi jellegű szolgálatod is, így a igehirdetés, pásztorság, ilyesmi, hogy ez a fajta dolog mikor, meg hogyan kezdődött nálad? Összességében azt tudom mondani, hogy ez elég hamar így bejelentkezett az életemben, ez a fajta isteni elhívás, hogy emberekkel foglalkozni, ahogy érettebb lettem, így azt vettem észre, hogy szeretek az emberekkel foglalkozni, különösen érzékeny vagyok amúgy, hogy kivel mi történik, és így a szívemre veszem az embereknek, ahogy alakul az élete, van, hogy random eszembe jutnak emberek, elkezdek értük imádkozni, rájuk írok, nagyon sok emberrel tartom a kapcsolatot úgy, hogy személyesen is találkozom velük, és nem azért csak, mert mondjuk egy gyülekezetbe járunk, hanem ettől függetlenül is. De így a zenélés miatt ezt úgy voltam vele, hogy ja, hát ilyen vagyok. Aha. És akkor, amikor felköltöztünk Budapestre 2016-ban, akkor elkezdtünk járni egy gyülekezetbe, a Hillsongba, ahol nagyon más nézőpontból volt ez megvilágítva hirtelen, hogy emberek felé kinyúlni, emberekkel időt tölteni. És nem azzal a szándékkal, hogy na majd én most megváltoztatlak, vagy helyre teszlek, hanem szimplán az embereket szeretni, és ez bekapcsolt bennünk a feleségemmel nagyon sok dolgot. Hogy mennyire szeretjük az embereket, hogy mennyire szeretjük Isten szerint való módon, arra törekedő legalábbis, hogy ezt érezzék, hogy az Isten szereti őket, hogy az Isten kész megbocsájtani, az Isten kegyelmes, az Isten nem büntet, nem küld a sarokba, hogyha valamit tettél, hanem bármikor visszajöhet hozzá, hogy legtöbbször a saját bűneink miatt látjuk az Istent máshogy, az Isten ugyanaz maradt. És akkor emiatt viszont így kialakult egy másfajta kapcsolatrendszer, ami már nem szakmai volt, hanem szív szerinti, és akkor onnan indult házi csoport, akkor indult ifjúsági munka, még nem éreztük azt, hogy hát az Isten elég konkrét dolgokat mond, és hív emberekhez, meg embereket küld hozzánk. Aztán volt ebben jó pár ilyen nagyon radikális kijelentés az Istentől, tehát hogy külföldön random emberek által megkeresés, akikkel nagyon régen találkoztunk, hogy volt egy fiatal srác, Londonban élt, és egyik nap egy ilyen random Insta hangüzit felvett, ahol igazából annyi volt, hogy mondta, hogy szia tesó,
imádkozhatok érted? És elkezdett imádkozni, vagy 3-4 perces hangüzibe, és leimádkozta az, amiben vagyunk. A imakérésünket. Ez annyira isteni, annyira szerteágazó dolgokból az Isten adott pecsétet, hogy akkor elindultunk ebbe az irányba, mindezt úgy, hogy nekem nem volt soha ilyen ambícióm, hogy pásztor legyek. Tehát, hogy én alapvetően eléggé ilyen ösztönlény vagyok, szóval, hogy én nem vagyok ez a nagyon, nem vagyok annyira jól előre tervező, ez a jól időbeosztós, nem vagyok ez a ilyen jó, ilyen folyamatábrákat összerakós, tudod, hogy... Az én vagyok. Na. Tehát, hogy inkább egy ilyen spontán típus vagy, úgy érted, ugye? Én teljes mértékben. Lett rengeteg barátunk, akikkel kialakult egy hasonló vágy a szívünkben, és nem úgy, hogy csinálni valamit, ami más, mint itthon, nem úgy, hogy na majd mi most jól megmutatjuk, hanem szív szerinti kapcsolódás, sokszor azokból a törésekből, csalódásokból, amit magunkra szedtünk, hogy a hitünk igencsak hitványnak, meg olcsónak bizonyul, amikor kitesszük az emberek elé, hogy akkor ez van, és akkor ebből indult ez a vágy, hogy akkor nem adunk lehetőséget arra, hogy az Isten ezt egybeszerkessze, és akkor, ha Isten ezt így összegyúrta, akkor viszont tegyük elérhetővé az emberek számára, hogy ebből tudjanak áldást nyerni. És akkor kb. így léptem erre az útra, hogy gyülekezetplántálás, meg és várjál csak akkor, hogy így időrendbe is tudjuk helyezni a dolgokat, hogy akkor mondtad, hogy felköltöztetek, ugye akkor előtte a Szabad Keresztény Gyülibe jártatok Debrecenbe, utána Hillsong, igen. És akkor a Hillsongból elindult egy házi csoport, a házi csoportból aztán lett egy ifjúsági kvázi munka, igen. És akkor abból hogyan volt ez a lépcső arra, hogy gyülekezetplántálás, hogy... Mert ott volt egy nagyon erős ilyen váltás, hogy maga a Szent Szellemnek az ereje, az, ahogy kijelenti az atyának az akaratát, hogy arra én mennyire éhes vagyok. És ebbe az időszakba, amikor nagyon átmentünk ebbe az ilyen kicsit, hogy kell szeretni az embert, hogy kell elfogadni az embert, ez kicsit így eltompult, és volt egy nagyon nagy éhség bennünk, hogy vissza így a gyökerekhez, az egy nagyon erőteljes Istennek a jelenlétébe lenni, hogy ez nem alkalomhoz kötött, ennek nem kell egy eseményt csinálni, ez nem attól függ, hogy milyen kreatívot raksz hozzá, nem attól függ, hogy milyen a dicséret, hanem ez a belső szobádból indul ki, és mikor ebbe viszont elkezdtünk lépni, akkor kijött az, hogy hoppá, ez ebben a keretrendszerben, ez egy ilyen új bor, új tömlő szituáció. És akkor itt lezártuk a múltat, tök szépen, és akkor indultunk úgy, hogy jó, hát akkor nem tudjuk, hogy ez hogy fog történni, és akkor megjelentek ezek a barátok, hogy mit csináltok, hol vagytok vasárnap, és akkor jövünk hozzátok. Megjelentek ezek az emberek, mondtuk, hogy de hát nem tudjuk, hogy mit akarunk sok esetben, azt se tudjuk, hogy mi lesz, hogy lesz, de szeretnénk valamit az Istentől. És akkor az Isten erre küldött mindenfajta megerősítést, meg embereket, akik így odaálltak, hogy látjuk bennetek is ennek az elhívását, ajándékát, és akkor gyerünk, keressük, és akkor így innen indult kb. Tehát akkor, ha jól sejtem, akkor nagyságrendileg arra utaltál, hogy a Hillsongtól volt egy ilyen barátságos, meg egy ilyen szépen elrendezett elválás, de hogy utána nem az volt egyből, hogy akkor alapítsunk egy gyülit, úgymond ehelyett, hanem egyelőre kerestétek Istennek az akaratát, és akkor jelentek meg ezek az emberek, akik felé már korábban is szolgáltatok, ugye, hogy akkor most mi lesz a következő lépés. Igen. Igen. És akkor ebből indult el az, amit most jelenleg Éden gyülekezetnek hívtok egyébként? Pontosan. Igen, annyit még hozzátennék, hogy nem azért jöttünk el az előző gyűliből, a Hillsongból, hogy na akkor most mi csinálunk egy másik gyűlit. Nyilván az emberben csomó minden felmerül, de az is benne volt, hogy visszaköltözünk Debrecenbe, az is benne volt, hogy elkezdem a világi karrieremet építeni zenész szinten, az is benne volt, hogy nem tudom, nyitunk egy pizzázót Debrecenbe, tehát hogy értsd jól, bármi is. És abból indult az ki, hogy leültünk akik eljöttek hozzánk emberek, hogy na hát akkor mi fog történni? Tehát, hogy mi lesz? És akkor abból indult ki, hogy nem tudjuk, járjunk össze. Nyilván azért a mai generáció, tehát most nem akarok álszent lenni, a mai generáció, tehát gyorsan gondolkodunk. Tehát összerakjuk a szálakat, hogy
valaminek történnie kell, valami történni fog. Tehát most nem akarom azt mondják a kedves nézők, hogy eltelt 7 év, meg nem tudom, elvonultam a hegyekbe, és akkor stb. Szóval, hogy ezért nyilván ezek a mai világot szerintem, ha megvizsgáljuk, akkor itt, ha eltelnek hónapok szélcsendbe, meg csöndbe, akkor az jelentősnek számít. Igen. Valamire várni. Szóval ezt csak hogy... Persze, értem. Ja. És akkor ez volt, tehát hogy mikor kezdtétek el úgy, hogy ez már így eldőlt kvázi, hogy ez egy új gyülekezet, ez egy ilyen 1-2 éve volt, vagy mikor volt ez nagyságrendileg? 2022. október 2-án startoltunk el. Akkor volt az első összejövetel? Igen. Azt a mindenit, 2022. És akkor most meg már nagyságrendileg ez egy 200 fős gyülekezet, amiről beszélünk, ugye? Igen. És én így pozitív értelemben lesokkolódtam, hogy full fiatalok kvázi. Tehát, hogy ilyen, nem tudom mennyi az átlag életkor, ilyen 25-30. Kb. Igen. És arról még mesélj már nekem, hogy itt elsősorban inkább úgymond más felekezetekből érkeznek az emberek, vagy full frissen világi háttérből, hogy ez az egyveleg, ez milyen most jelenleg nálatok? Szerintem legalább a fele olyan ember, aki hajótörés szenvedett, aha. A maradék felének a fele pedig az ember, aki valahonnan átjött, és most az a maradék kis rész, vagy most egyre nagyobb rész, az pedig aki a munkatársak, osztálytársak, a különböző embereknek, akik valahol találkoztak velünk, vagy ajánlás alapján, vagy TikTokon, vagy Instán, és akkor ők eljöttek, és akkor megtértek. Azt a mindenit. És akkor ebbe is azért igyekszel így spontán lenni abban a szempontból, hogy így figyelsz az óra, tehát hogy nem az van, vagy nem tudom, hogy az van-e, hogy van egy 5 meg egy 10 éves terved mondjuk, hogy hova szeretnéd ezt kifuttatni, hanem ilyen, ahogy alakul jelleggel, hogy így hogy látod így ennek a közösségnek a jövőjét most aktuálisan. Igen, ebben is sajnos vagy nem sajnos eléggé spontán vagyok. Szóval amúgy sokszor gondolkodom, hogy milyen jól lenne, el tudnám mondani az én 5 meg 10 éves tervet, semmi. De lehet nem is baj. Egyrészt nem szeretnék nagyokat mondani, meg azért, ha őszinte akarok lenni teljesen, akkor azt érzékelem az így egész ilyen rendszerhibát, amit így nem akarok senkit megbántani, de okoztunk magunknak. Létrehoztunk rendszereket, struktúrákat, és amiből már nagyon nehéz kitörni, mert már azt állítottuk, hogy mi ezt fogjuk csinálni. Igen. És én inkább törekszem arra, hogy az egésznek a szívét átadni, ami nem lehet más, mint ami Jézusnak volt az ember felé, és inkább megtörni az Isten előtt fél évente, és bevallani, hogy fókuszt vesztettünk. Ez most fura lehet, hogy illúzióromboló, de az elmúlt 2,5 év alatt 2 ilyen mentem keresztül. 2,5 év alatt is tehát az ember el tud 2-szer tévedni a motivációjában, a felfogásában, a hangsúlyokat, hogy hova teszed a gyülekezetben. És ezeket ki tudod picit fejteni? Mert tökre érdekelne, hogy mik voltak ezek a ilyen hangsúlytévesztések szerinted. Ja, az első az, hogy emlékszem, hogy az első évre azt mondta nekem Isten, hogy egyet kérek tőled, hogy ne add fel. Aztán az első év lement, nem adtam fel, de nagyon egyértelműen szólt Isten, hogy Rubén, arra kértelek, hogy tanítványok legyenek a gyülekezetbe, és hogy közösség legyen, ne pedig, hogy rendezvényeket szervez. Mondom ezt úgy, hogy a Gyulivel elindítottuk azt, hogy kibéreltünk moziterembe csináltunk nagyszerű alkalmakat, amik nagyon jól néztek ki, meg nagyon különlegesek voltak, de sokkal inkább hasonlított rendezvényszervezése. Miért? Azért, mert az erőforrásnak a 90%-a abból állt, hogy rendezvényt szervezünk, hogy pakolunk, hogy úgy nézzen ki, hogy nem tudom, az összes tévén kint legyen az egész Lourdes moziba, Lourdes házba az Éden logó, meg stb. És nem maradt a szellemi tartalomra, meg nem maradt az, hogy emberek tanítványokká váljanak, vagy felnövekedjenek ebben. És akkor itt húztunk egy nagyon erős vonalat, visszamentünk lényegében egy kis stúdióba, ahol összegyűltünk. Ezzel a húzással elvesztettük a gyűlinek a felét kb. Azok jöttek, akik, értsd jól, ténylegesen azzal a szívvel szerettek volna jönni, amivel elindultunk. Igen. És akik meg jöttek a moziba popcorn tenni, és megnézni, hogy mi a mai
gyülekezeti adás, Aha. azok meg elmaradoztak, mert hát nem hoztuk azt, amire vártak. Ez például az egyik. A másik része pedig az, hogy ez egy ilyen kb. 1 évvel ezelőtt történt, az pedig az volt nagyon erőteljesen Isten részéről ilyen megfedés irányomba, hogy sokkal több hangsúlyt fektessek arra, hogy akik itt vannak a gyülekezetben, azok tényleg azt a táplálékot kapják-e, amit az Isten szeretne nekik adni, és erre időt szánni különböző platformokon, hogy figyeljünk oda a házasságokra, hogy tehát hogy nagyon jó elérni az embereket kintről, nyilván minden embernek elhívása, emberhalászok vagyunk. Igen. Ott van a parancs, hogy tegyünk tanítványokká embereket, ahhoz valahogy meg kell őket szólítani, de amikor itt vannak, akkor nem mindegy, hogy ugyanúgy tönkre mennek a házasságok, mint nem járnának gyülekezetbe, vagy pedig kezdesz vele valamit. Szóval ez 2 ilyen dolog volt. Érdekes módon mennyire megfigyelhető, hogy ami az emberből fakad ösztönösen, ez a fajta nyitottság, meg hajlam arra, hogy elveszni a részletekben, a külsőségekben, hogy kontrollálni az ilyen fizikális, amit kívülről lehet látni, azért az megjelenik a gyülekezetbe is. Hát nyilván valaki megnézi az Édent, akkor látszik, hogy az eléggé tech gyüli, úgy néz ki, úgy kommunikál, sok content van, stb. De az Isten így ezt kérte, hogy nem akarom kitörölni, amit adtam neked, amilyen vagy. Aha. De kezdj el foglalkozni azokkal az emberekkel, azokkal az életekkel, azokkal az oszlopokkal, akik jelen vannak a közösségen belül. Ja, és töltsd meg szellemi tartalommal. Ezt nagyon köszi, hogy ezt így őszintén elmondtad, mert szerintem az is fontos, hogy akik mondjuk nézik vagy hallgatják most ezt, és adott esetben van egy sztereotípikus vélekedésük, mondjuk akár az Éderről, abból kifolyólag, hogy hogyan néz ki kívülről. Szerintem ez nagyon fontos, hogy megosztod a szívedet, meg ami benned van, mert ebből indul ki az egész. És ez nagyon bomba. És van egyébként, tehát, hogy tudsz így idősebb generációból egyeztetni pásztorokkal, úgymond ilyen szellemi atyákkal, akik mentorálgatnak, meg segítenek, így hálakadsz picit, hogy ez hogy néz ki nálad? Hú, hát ez Istennek a kegyelme, hogy az összes ilyen külsőségen, meg éppen amiatt, hogy annyi dolgot tud az ember feltételezni, meg lehet rossz benyomásunk a másikról, hogy az Isten annyira irgalmas, meg kegyelmes így velem, meg így a gyülekezettel, hogy a gyüli indulástól kezdve ez nagyon megfigyelhető, hogy mindig küldött embereket, akik előttünk járnak, akik előttem járnak, és azzal a szívvel és szeretettel szóltak hozzánk, meg hozzám, amitől nem megijedtem, amitől nem azt mondtam, hogy jó, hát akkor én ezt abba hagytam, de mégis éreztem benne azt a fajta ilyen szelídséget, amivel meg lettem szólítva, hogy ott azon keresztül nem tudtam más tenni, mint így belenézni a tükörbe, és azt mondani, hogy szükségem van arra, hogy amit jónak tudok ítélni abban, ami itthon történik, azt igenis nevezzem jónak. Nekem nagy ilyen hitvallásom, meg motivációm az elhívásomra, hogy én szeretnék nyitott szemmel járni, és mindenkitől is tanulni, amit csak lehet, viszont ellentmondást nem tudján ragaszkodni ahhoz, amit Isten mondott nekem. És ezt nagyon, nagyon szeretném hatékonyan összegyúrni. Mindenben, amit csinálok, hogy Veres István szokta nekem mondani, hogy nyitott tenyérrel éljem az életem. Hogy az Isten tudjon bármikor rakni bele, de ha amit el kell venni, le kell tenni, akkor ezt tudjam megtenni. És nem könnyű, de éppen ezért szeretek ezekről ennyire nyíltan beszélni, mert ez egy hullámvasút. Tehát, hogy az ember annyi mindent tervez, annyi mindent szeretne, érzelmileg annyi behatás éri, szeretnék megfelelni az embereknek, szeretnék egyszerre Elevation Church-ot csinálni, máskor meg nagyon szeretnék elvonultan csak egy kis házcsoportot vezetni, tudod? Éppen milyen behatás ér. Az Isten pedig azt mondja, hogy én értem, hogy mit látsz te, hegyet, meg völgyet, de én vezetlek rajta keresztül, és akkor tudsz-e hozzám ragaszkodni akkor is, amikor nagyon nehéz, és így megtépáznak az érzelmeid, meg a behatások, meg a meg nem értések, meg a kritikák, meg a vádak,
hogy amikor jól alakulnak a dolgok, amikor én megyek előtted, és akkor örülni fogsz, akkor is bennem gyönyörködj, hogy belém kapaszkodj. És erre mindig azt mondom, hogy igen, hát máshogy nem tudnám ezt csinálni. Úgyhogy, és akkor emiatt viszont számtalan pásztor, vezető, misszióvezető van az életünkben, meg van jelen, aki nagyon jól bánik mondjuk a pénzügyekkel, aki nagyon jó, olyan erőteljes megértése van, az odaállt, hogy erről szívesen beszélgetne velünk, rendkívül megerősített, hogy ebben a kultúrában lehet-e bármit kérni, lehet-e bármit kijelenteni az emberek felé, vagy pedig így, hát vagy lesz valami. Például ez egy dolog. Ugyanígy azzal kapcsolatban, hogy mint vezető, vagy mint pásztor, mit jelent vezetni az embereket? Ebből is nekem csomó tévképzetem van, meg ilyen nagyon elszoftultam, hogy hát ez nem fognak megsértődni. Lehet mondani dolgokat, ki lehet jelenteni, hogy nekem az Isten ezt mondta, vagy már érted, hogy már olyanná váltunk sok esetben, hogy már mindent annyira megkérdőjelezünk, hogyha valaki azt mondja, hogy neki van egy konkrét állítása, megértés az Istentől, akkor azt mondjuk, hogy nem már. Ja. Igen. Az ember vágyik kézzel fogható dolgokra, amit így fel tud fogni, van egy Biblia, és azt mondjuk, nem tudom olvasni a Bibliát, nincs kedvem, Rubi, ez nem szól hozzám. Hát kézzel fogható, hát szemmel olvasható, tehát igazából ott elkezded olvasni, és nyitott vagy, akkor az így életre fog kelni a bensődben, tehát hogy ott abból élet fog kiáradni. Úgyhogy... Ja, de ez kemény, amit mondasz, mert ugye ezt is már érintettük ilyen offline beszélgetésnek a keretein belül, ugye, hogy azért amiben mondjuk te felnőttél, az mennyiben más az, ami most jelenleg van. Mondjuk akár a világi kultúrában, akár az egyházi kultúrában, és ez egy ilyen érdekes diffi, hogy abból, hogy azért néha mondjuk az ítélkezés tudott túlcsúszni adott esetben korábban, most meg az van, hogy már az ember tényleg próbál sokszor ilyen szinte polkorrekt módon hozzáállni a dolgokhoz, hogy senkit ne sértsen meg, és én azt sem, tehát hogy ugyanúgy, ahogy úgy gondolkozom az ítélkezésről is, hogy egy olyan motívumból jön jobb esetben, mint amiből mondjuk nálam is jönne, hogy megtértem egy világi közegből, egy olyan háttérből, amitől tűzzel, vassal legszívesebben megóvnám a gyerekeimet, csak már látom azt, hogy amikor ezt megpróbálták mondjuk csinálni gyerekekkel, akkor mi lett az eredménye, de hogy így hajlamosak vagyunk a lónak az egyik oldaláról a másikra átugrani, és én is ettől félek inkább mondjuk a saját életemben a saját gyerekeimmel, hogy ne is az legyen, hogy az ember már a szükséges óvintézkedéseket se teszi meg nem mer szigorú lenni, meg nem mer akár, most nem ilyen durva módon akarom mondani, csak akár fenyítést vagy bármilyat alkalmazni, amivel a gyerek picit irányba van állítva, és hogy tudod így picit a két véglet közül valahogy erre az arany középre be legyen hangolva az egész. És most, mint hogyha picit egy olyan időszakban lennénk, amikor inkább ezzel küzdünk, hogy már kezdenek bejönni olyan eszmék mondjuk az egyházba is, odakintről, ami már nem csak hogy súrolja a bűnnek a kategóriát, hanem kb. Már bűn, és akkor, hogy ezekhez hogy viszonyuljunk úgy, hogy egyszerre megmentsük az embereket is, tehát, hogy ne is szigeteljük el őket, viszont ugyanakkor meg a bűn az helyen legyen kezelve, és meg legyen ítélve. Tehát, hogy ha jól érzem, akkor ezzel neked is azért van küzdelmed most bőven, nem? Meg erről akartalak is kérdezni, hogy látod most a fiatalokat így ennek kapcsán. Ez nagyon jó téma. Tök jó a kérdés. Persze, én azt látom nagyon, hogy ez azért nagyon mély, ez a megfejtés, mert én azt akarom mindenkiről feltételezni, hogy azért csak jó szándék van. Tehát nem vagyok hajlandó, és annyi mindent olvas az ember, annyi mindent lát, annyi véleményt, annyi kritikát, annyit beszélünk a rosszról, stb. Hogy mikor ezeket én olvasom, a végén mindig az van bennem, hogy nyilván lesznek, akik tévtanítók, lesznek, akik félrevezetik az embereket, lesznek, akiknek nem jó a motivációjuk, de nem indulhatok azzal harcba minden nap, hogy én azt kezdem mondani magamnak, hogy itt az nem jó, ő azt nem mondta jól, ő azt nem csinálta jól, én ezt nem így csinálnám, mert igazából keserűvé válok, és ugye a nap végén az emberek nem azt fogják mondani, hogy Rubi, te napközben miről gondolkodtál belül,
hanem Rubi, mikor veled találkoztam napközben, akkor az arcod ragyogott, vagy nem. És ezért nehéz, mert közben meg sokszor azt érzem, hogy olyanok vagyunk így hívők, hogy megpróbálunk egyfolytában ilyen nagyon szépre vakolt, kisimított, nem tudom, valaminek lenni, aminek látszólag nincs múltja, tehát hogy hibátlan teljesen, közben meg, ha megnézzük, én azt látom a életemet, ahogy így telik, hogy azzal tudok igazából real lenni, meg bizonyság, hogy amiken keresztül mentem, harcok, csaták, azok sok esetben hagynak nyomot. És ez nem azt jelenti, hogy megrokkantam, nem azt jelenti, hogy tönkrementem, de vannak. Tehát az ember, ezt elkezdi az ember tényleg a fizikális testén, nem tudom, ha valaki már focizott, vagy gördeszkázott, vagy stb., hogyha mit tudom én, hogyha elszakadt a bokaszalagod, az egy helyreállás, akkor 3 hónapig nem fogsz tudni attól focizni, mert te elhiszed, az mindenki más látni fogja, hogy biceg, valami ott történt. És az életünkben is így van szerintem, hogy történnek dolgok, és hogyha szembenézünk, és erről őszintén beszélünk, akkor egyrésztől 2 dolgot élünk el. Az egyik az, hogy az emberek azt látják, hogy erről beszél valaki, ez nyilvánosságra lett hozva, ez az ember akar valamit kezdeni, nem állítja magáról, hogy nem történt meg, nem magyarázza meg a dolgokat. A másik pedig az, hogy ezáltal az ember meg magának ad lehetőséget arra, hogy ne halljon bele a megfelelési kényszerbe a hite miatt. Mert ez nyom minket nagyon, hogy van a nagyon szélsőség, amikor mindent megmondunk a másiknak, hogy mit kell csinálni, és egy levegőt nem lehet venni, mert megmondjuk, hogy Bibliában nem úgy van megírva. Másik pedig az, hogy azt mondjuk, hogy hát szeretet, hát a szeretet, hát nem, hát senkinek nem mondhatok semmit, nem is hozhatok fel még, akiket ismerek jobban az élete kapcsán dolgokat, mert hát egy dolgom van, szeretni. És nyilván azért nehéz, mert amikor ezeket mondjuk, akkor mindenkinél más-mást kapcsol be, és a vége az, hogy alapállítások mentén nem tudunk már egyetérteni, mert olyan dolgokat nyomunk be a másiknál, amire a másik rögtön harap. Mert igen, szeretni kell végsősorban a másikat, de hát hol jön képbe a testvériség, hol jön képbe az, hogy tanítsuk egymást, hol marad a taníthatóság, hol marad az, hogy valamit meg tudok kérdezni, hogy és ez nem azt jelenti, hogy vádolva kérdezünk, de szerintem érzi az ember, hogyha valaki azért kérdez valamit, mert fontos neki, és megadja a lehetőséget a másiknak, hogy olyan választ adjon, ami számomra nem helyes. És ez szerintem baromi nehéz, és azt látom, hogy válaszolva a kérdésedre így a fiatal generációnál, hogy ez óriási teher. Hogy szeretne mindenki jól élni, szeretnénk előre jutni, mert egyrésztől mérjük a másikat, hogy na, az életed hogy halad? Na, a család, a gyerekek, a vállalkozás, a ház, az autó, a másik autó, tudsz-e támogatni dolgokat, de közben meg az ember ott van a végén, hogy de hogy fogom ezt teljesíteni, szeretném nagyon jól csinálni, de a nap végére nem mindig jönnek úgy össze a dolgok. És ez a fiataloknál is így van, hogy szeretnék jól csinálni, de az ilyen nagyon könnyű alternatíva, amit a világ kínál, hogy most azonnal csinálj valamit, és majd foglalkozol vele később. Az a keresztény közegben sok esetben bárcsak néha, szoktam ezen gondolkodni, hogy bárcsak néha hagynánk kicsit több teret a másiknak, de úgy, hogy nem engedjük el a kezét azért. Csak úgy csak megpróbálnánk elengedni, mert valahol azért mindannyian vágyunk erre. Tehát, hogy én mindig ezt látom, hogy annyira könnyen rá tudok mondani én is egy szituációra az én megértésemet, amin már én keresztül mentem, hogy tesó, bele se kezdj, ez tuci perec, hát ebből nem lesz semmi, hát ez fájni fog, tönkre fogsz menni, nem marad pénzed, stb. Szomorú leszel, depressziós leszel, csak hát nem azt kezdik az emberek, hogy Rubi, mondd már el a 10 év múlva, amit te átéltél, hanem azt mondják az emberek, hogy jó, hát most itt vagy, Rubi, az életembe, megosztottam veled valamit, léci, ne zavarj el. Tehát léci, egy hét múlva is tudunk beszélgetni. És ez nehéz, mikor az emberben benne van, hogy hát nekem van igazam. Tehát tesó, nem menj már bele ebbe az útba, most mondtam el neked, hogy nem menj benne, de tehát ez nem ilyen egyszerű. És éppen ezért nagyon könnyű betudni annak, hogy jó, hát szeretlek.
Hát figyelj, végül is, hát bármikor visszajöhetsz. És nem tudunk mindenkiért kinyúlni, és nem tudsz mindenkit, sőt, az ember senkit nem tud megváltoztatni, és senkit nem tud megmenteni. De azért, hogy valakinek a kezét elengeded, vagy pedig tartod, ez Nagyon nem nem mindegy. mindegy. Nagyon nem mindegy. Nem tudom, nekem az érdekes ebbe az egészben, hogy tudod, így visszagondolok arra, hogy megtérésem előtt, mondjuk baráti körbe, ha valakinek volt egy toxikus kapcsolat, akkor ez rendszeresen próbáltuk mondani, hogy de vessél már véget neki, tudod, nem jó neked, látszik, hogy szenvedsz, és ott valahogy, ez az érdekes, hogy nem gondoltuk ezt még akkor túl, hogy most ez neki hogy esik, hogy én éppen azt a nőt, akit szeret, de hogy látszik rajta, hogy szenved tőle, hogy így azt mondja az ember erre egy egyértelmű értékítéletként, hogy látom, hogy nem vagy boldog, és ennek vess véget. Most ez nem egy ilyen igei kinyilatkoztatásként mondom értelemszerűen, csak hogy áthelyezve ezt az egészet egy keresztény kontextusba, hogy tényleg amikor szeretsz valakit, és látod, hogy rossz neki, akkor szerintem így zsigerből az jön az emberből, hogy így meg akarná mondani neki, hogy szerintem miért rossz, és szerintem ennek is, tehát hogy az Úr vezessen mindenkit ebbe, mert szerintem megvan a helye, amikor egy ilyen mondat is be kell, hogy találjon valakinek, akinek már tényleg egy ilyen jó értelembe vett ilyen kis pofonra van szüksége, hogy picit térjen vissza a helyes irányra, viszont megint csak ugye én mondjuk a saját személyiségemből kifogálltam mondani, hogy én 4 fiú testvér között vagyok a legidősebb. Én alapból hajlamos vagyok is arra, hogy így az öcséim helyett is meg akartam oldani a dolgokat, hogy megmutatni, vagy megmondani nekik, hogy mit, hogyan kell csinálni. És olyan szinten még a rossz dolgokba is magabiztosan mondtam nekik, hogy erre menjél, amikor még abszolút nem voltam képbe az élettel, hogy nekem, én ezt érzem is a saját személyiségem, hogy iszonyúan vigyáznom kell hívőként, hogy igen, amit mondtál, hogy ez nagyon érdekes, hogy hol van ebbe az egészséges határvonal, ahol valakinek engedsz egy teret arra, hogy átmenjen olyan élettapasztalatokon, amiken ha nem megy át, akkor jó eséllyel sosem fogja tudni elfogadni azt az adott dolgot. Viszont érezd meg azt is, amikor egy olyan szituációtól kell, hogy megóvjad, amibe ha belemegy, akkor tényleg alsó hangon 5-10 évre elszáll az élet egy negatív irányba, és ott meg tudjon, meg merjen az ember kellően karakán, meg erőteljes lenni adott esetben, és nem azon gondolkozni, hogy majd most akkor azt gondolja ez az ember, hogy én egy isteni tekintéllyel megmondom neki, hogy neki mit kell csinálnia. És ja, ebbe ott van a másik oldal, hogy nem tudom, hogy egy átlag fiatal most aktuálisan mennyire nyitott a kritikára, vagyis hogy nem azt mondom, hogy nem tudom, van tapasztalatom, meg elképzelésem, csak a te véleményedre is kíváncsi vagyok, hogy mennyire nyitottak, mennyire hajlamos egy mai fiatal megalázni magát adott esetben, tehát hogy már ilyen szempontból mi se vagyunk fiatalok. Igen. Bizonyos értelemben, és kíváncsi vagyok, hogy te most hogy látod ezt. Nekem ez nagyon pozitív csalódás, mert azt gondolná az ember az ilyen külsőségek alapján, hogy ezek a fiatalok, ez a mai 10 meg 20 generáció, 20-as éveiben járó fiatalok, hogy rendkívül kemények, figyelemzavarosak, nem lehet hozzájuk szólni, mindent jobban tudnak. Én azt látom, hogy az alapjába véve az embernek az Isten, ahogy megalkotta, továbbra is ott vannak azok az ilyen belépési lehetőségek. Viszont ezért nem tudok elmenni, tudod, hogy sokkal többet foglalkozik az ember másokkal, mint magával. És ez igaz a fiatalokra, igaz a középkorúakra, igaz szerintem az idősebbekre is. Tisztelt a kivételnek, és szerintem bölcsességnek az egyik jele az, hogy tudod, hogy mit kell figyelmen kívül hagyni. Aha. És sok esetben ez az embereknek őszintén a 90%-át figyelmen kívül kéne hagyni. Az nem azt jelenti, hogy nem érzékelsz belőle semmit, nem vonsz a tanulságot, hogy tudod, így járkálsz az utcán, hogy semmit nem látsz. Nyilván nem erről beszélek, de az, hogy vannak dolgok, amivel nem kéne neked felvenni, hogyha nem tudsz utána az emberrel még menni egy mérföldet, akkor egy ponton nem lenne jobb átgondolni néha, hogy ebbe beleállunk, vagy nem, hogy ebbe beleszólunk, vagy nem. Mert valahol meg idejük adunk vissza, hogy mit keres minden ember, hogy amiről beszélünk, az tényleg csak beszéd, vagy vannak mögötte tettek. Hogy én mindig ezt mondom, hogy Istennek nincs szükségre ügyvédre.
Tehát, és sokszor ezt játsszuk, hogy játsszuk az ügyvédet, hogy megpróbáljuk megvédeni, meg úgy mondani, meg úgy forgatni, meg úgy érvelni, holott érted, hogy megvan ennek is a helye. Tehát nem azt mondom, hogy nincs semmilyen szinten. De hogyha többet foglalkoznánk a mi Isten kapcsolatunkkal, hogyha még az a nem tudom, 1 óra veszekedés valakivel, meg még 1 óra utána érted, veszekszünk valakivel, és akkor 1 órán keresztül imádkozunk, hogy békességünk legyen. Mi lenne, a 2 órát imádkoznánk azért, hogy vezetésünk legyen egy ember felé, és akkor azzal a megértéssel mennénk oda, amit viszont hihetünk, hogy az Isten okkal és céllal ad valamit, és oda küld minket mondjuk egy szituációba, hogy legyen az bármi. Tehát, hogy ezt nem akarom, tehát ez akár lehet a legmagasabb szint, bármilyen földi hatalmasság, de lehet egy koldus felé is. Az Isten, én ezt látom az Istenből abszolút, és a fiataloknál meg pont ez, hogyha valamit hitelesnek látnak, és azt mondják, hogy ennek az életemben ennek van jelentősége, és ebből én tudok levonni tanulságot, akkor én azt levonom, de nem mondj nekem azért tanulságot, hogy aztán ezt behajtsd rajtam. Mert azzal igazából akkor lőttél öngolt lőttél, mert akkor az van, hogy na, már valaki megmondta nekem, hogy na igen, ő idősebb, meg akkor nekem most mindenféleképpen fejet kell hajtanom, hogy ő hogy volt, hogy ő mit csinált, meg hogy mondta, és ez az ilyen nagyon ilyen vékony jég, hogy beszélgess, add át azt a fajta igei alapot, amit nem lehet megkerülni. Tehát nyilván vannak olyan alapdolgok a Bibliában, amit igazából nem az a kérdés, hogy esik. Ez van. És hogy viszont amikor erről ezt kibontod, és mikor az Isten azt mondja, hogy oké, ezt engedem most, hogy ezt rajtad keresztül másik ember megértse, legyen neki egy tanulság, akkor viszont mi a következő lépés? Hogy most ott fogsz állni mögötte, hogy na, holnap mit csináltál? Máshogy csináltad? Hát nem hiszem el. És azt szerintem ez az ilyen fiataloknál kicsit ilyen tökéletes belépő, de egyben nagyon csúnya kilépő is az életükből, amikor mi akarjuk rajtuk így behajtani. Azt, hogy mit tanultál ebből, mit fejtettél meg ebből. És ez innen amúgy én is menekülök a mai napig az ilyen helyzetből. Tehát... Ja. Nagyon tetszik, amit mondasz, mert én is azt érzem egyébként, és ezt a saját bőrömön is tapasztalom, hogy iszonyúan figyelik az embernek minden lépését, és nagyon gyorsan kiszúrják amúgy, ha nem vagy hiteles. Tehát, ha csak beszélsz, de az életedben nem valósítod meg, és nem mondom, hogy ez a... nem lehet ugye a vék alá rejteni a dolgokat, meg minden, ami napfényre jő világosság. Most ez jó kérdés, hogy ez pontosan mire vonatkozott, de hogy az érdekes, hogy a social media hozta a helyzet, az azt eredményezte, hogy már tényleg nagyon gyorsan kiderül, hogyha te nem úgy élsz, mint ahogy elvárod másoktól. És ugye ez a szálkagerenda klasszikus esete, és az ember nagyon, tehát hogy én sem mondom, hogy nem estem bele soha, mert biztosan. Meg ha gondolkoznék, tudnék is konkrét szitut előhúzni, szerintem, amikor valakit egy olyan dologba ítéltem meg, amivel valójában itt volt a probléma. És hogy ebbe tényleg, hogy az ember legyen következetes, és ebbe találja el ezt a hangsúlyt, amit mondasz, hogy egyrészt a saját magától megkövetelje, hogy Jézus is mondja, hogy nektek is úgy fognak ítélni, ahogy ti ítéltek másoknak. És így nézzük saját magunkat is, hogy oké, ez akkor, amit neki elvárásként mondtam, ez velem szembe is egy elvárás, és lehet, hogyha nem tudok neki megfelelni alapból sem, akkor lehet, hogy nem is érdemes mondani, mert az adott embernek lehet, hogy csak így félre megy így az egész. Tehát, hogy nagyon, nagyon érdekes világot élünk ebből a szempontból, és én is igyekszem ebbe amennyire lehet alázattal navigálni, mert tényleg abban az pillanatban, hogy az ember többet mond magáról, mint aki, azt így nagyon gyorsan kiszúrják. De ja, tehát, hogy csak így egyetérteni tudok azzal, amit mondtál, hogy tényleg az se jó, ha meg ebből kifog megfelelni akarunk nekik, mert azért mégiscsak, mert az embernek van tapasztalata, meg életbölcsessége is már úgymond ilyen életkorban is, ami már több mint egy 20 évesnek, és ugyanúgy a 60 éveseknek meg aztán már hozzánk képest is pláne mekkora, és ez az alázat szerintem fontos, hogy megnyilvánuljon, viszont ugyanúgy, ahogy mi is tudunk egy 20 éveshez úgy viszonyulni, ugyanúgy hozzánk is tudnak idősebbek úgy viszonyulni, hogy csak bemond valamit, de hogy valójában nem biztos, hogy az a szándék van mögötte, hogy neked tényleg jobb legyen, meg ő aztán majd fogja a kezedet és végigkísér ezen az úton, hanem csak így meglátja a szemedbe a szálkát, vagy adott esetben lehet, hogy még gerendát is, csak közben neki is ott van, és ja, hát az Úr adjon kegyelmet tényleg, hogy egy
egy egészséges, meg jó kultúra legyen így keresztény szemszögből, mert nem abba hiszek, hogy a kultúra vonzza az embereket, csak amikor olyan szívvel vagyunk egymás iránt, ahogy Jézus megmondta, ugye, hogy szeressük egymást, akkor az embereket is elkezdi majd vonzani. És itt már ugye említettük több ízbe szerintem azt a kérdéskört, amit még fel akartam neked hozni, mert erről is már ugye beszélgettünk így külön, hogy van az ajándék, van a talentum, amit mondtál is ugye korábban, hogy ez nem egy ilyen, tehát ez egy adott dolog. Ez nem te érdemled ki, nem te csinálod, meg van az embernek a jelleme, annak a fejlődése, annak a stabilitása, ami meg egy folyamat, amiben már, tehát megint csak azt nem mondanám, hogy ez teljes mértékben rajtunk múlik, csak hogy itt már több múlik rajtunk, mint mondjuk a talentumok tekintetében. És hogy mondjuk ezt a kérdést hogy látod egyházi kontextusba, és most nem is, tehát hogy én sem akarok abba elmenni, hogy most neveket mondani, vagy hibáztatni bármit, vagy ilyesmi, csak hogy mi az, amiből szerinted mondjuk fontos tanulni ebben a tekintetben, hogy mondjuk a mi generációnk tanulva adott esetben az idősebb generációnak a hibáiból még jobban tudja csinálni. Mert én is azt mondanám, hogy azért amik történtek Magyarországon az elmúlt 20-30 évben folyamatok az, hogy mennyi ember megtért, mennyi sors megváltozott, az egy jó dolog. Igen. Tehát, hogy én nem azt akarom mondani, hogy egy rossz dolog helyett csináljuk jól, hanem hogy egy jó dolgot tudjunk még jobban csinálni, hogy ebbe te hol látod azokat a fontos lépcsőket még. Igen, valóban én ezen nagyon sokat gondolkodom a saját életem kapcsán is, mert ahogy az elején is mondtam a beszélgetésnek, én ebben látok részemről igencsak utat, amit be kell járnom, amin fejlődnöm kell, mert én arra jöttem rá, tudod, hogy az ajándék, az, amit kapunk az Istentől, az olyan dolog, hogy abból rengeteg ember áldást nyer, meg áldást kaphat, viszont a gyümölcseinkből meg azok az emberek esznek főképp, akik közel vannak hozzánk. És akkor most, ha ezt elkezdjük vinni mondjuk a lélek gyümölcsére, a Galata levélben, ami le van írva, az milyen érdekes, hogyha ezt végignézzük ezeket a gyümölcseket, ezek egyértelműen ez van, hogy ez termi. Tehát igazából, ha az Istennel jársz, ha vele szoros kapcsolatban vagy, ha az ő hangját hallod, és a szíved nem kemény, akkor az Isten ezeket így azt mondja, hogy amúgy ilyen életet élsz. És az ajándék ugye mellette meg az van, hogy az ajándékot viszont ezt nem tudjuk még egyszer, még jobban kiérdemelni. Ezt kaptuk. Igen. És itt látom kicsit az összhangot, hogy az ajándékot azt szeretjük használni. Én is szeretem használni másnak az ajándékát, mondjuk, hogy akár a gyülekezeten belül. Örülök, hogyha valaki nagyon kiemelkedően tehetséges, örülök, hogyha ezt jól csinálja, örülök, hogy az egész ez ilyen összeállnak a dolgok, összeállnak a szálak, és éppen ezért hajlamosak vagyunk csak erre fókuszálni, hogy valaki jó valamibe, azt én hogy tudok neki helyet csinálni, abból hogy tud nekem ilyen hasznom származni, együtt csinálni, hát ugye így működik, minden így működik. Nyilván ez önmagában annak jó dolga is, tehát hogy ez is meg kell vizsgálni, hogy nyilván, ha látsz a zenekarba, egy zenekarba való jó zenészt, az nyilván nem bűn meghívni, de nyilván az ilyen szempontból benne van, hogy de szeretném, hogy jó legyen nekünk együtt, amit csinálunk. És amikor emellett viszont nem foglalkozunk azzal, hogy azok a gyümölcsök, azok vannak vagy nincsenek, és ez megint olyan, hogy szerintem ez nem másnak kell megítélni, ezt mindenki tudja pontosan. Most ezt megnézzük, és ugye előtte meg fel van sorolva az ellenkezője, a negatív gyümölcsök, akkor ha mi keresztények vagyunk, Istennek a gyermekei vagyunk, megváltottak vagyunk, tiszták és szentek, akkor miért van az, hogy a negatívből több van az életemben, mint a pozitívból? Miért van az, hogy az emberek nem azt látják sok esetben, és tisztelet a kivételnek, és tudom, hogy egyre többen merik felvállalni a jó gyümölcsöket, és ennek hangot adni, és így élni az életüket. De szerintem ez kardinális kérdés, ha erről beszélünk, hogy az ajándékot kirakjuk a kirakatba, és gyönyörködjenek benne az emberek, és ahogy a ajándék már nem annyira érdekes, vagy sérül, vagy bárhogy máshogy vetül rá a fény, és már nem csillog úgy, akkor előjönnek azok a negatív jellemvonások, meg tulajdonságok, azt mondjuk, hogy jó, hát én mindig tudtam. Hát én tudtam, hogy soha nem kéne őt meghívni, nem kéne vele együtt szolgálni, ki fog pukkadni ez a lufi, stb. Ezek a jelzők jönnek, és
én nekem ez a szívügyem az én életem kapcsán is, hogy egyrésztről az, hogy az embernek milyen a megítélése, meg az ember mennyire tartja magát hitelesnek, azt tök jó, hogyha van egy magabiztossága az embernek, hogy én azt gondolom, hogy hiteles vagyok. De az a legjobb, hogyha ezt mások, miután látják az életünket, ezt mondják. Ugyanúgy a jelentőségét az ember nem tudja magának kialakítani, ezt mástól kapod. És én erre törekszem, hogy akik legközelebb vannak hozzám, akik ismernek, akikkel mondjuk kapcsolódom a hét, nem tudom, majdnem minden napján, na azok az emberek, ha azt mondják, hogy rengeteg jó gyümölcsöt látok, Rubi, és az életed attól hangos, hogy Istenhez méltó gyümölcsöt terem az életed, akkor az egy valid feedback, az nem valid feedback annyira, hogy mennyire elképesztően király ajándékod van, vagy mennyire jól tudsz gyűlit vezetni, vagy mennyire jól esik, csak egyébként mikor ezt kapcsolom be, akkor azzal visszatérünk oda, amiből kijöttem. Amiből igyekeznék kijönni, hogy ugye nem adsz teret, Rubi, ennek, hogy elvigyenek az ilyen visszajelzések, amik kell, meg ezzel szükséges az ember kapjon jó visszajelzés, hogy legyen, hogy bátorítsuk egymást, ez egy biblikus dolog. De hogy még részét éppen mikor, hogy tudod fókuszba tenni, hogy egészséges maradj, hogy a családod ne utálja meg a missziódat, hogy a feleséged ne azt mondja, hogy nekem nincs kedvem menni a gyülekezetbe. Ezeken mi keresztül megyünk. Én azért beszélek erről ilyen nyíltan, mert ezen mi keresztül megyünk, hogy ha túltolom a gyülit, ha fontosabbak az benne lévő emberek, mint a feleségem, és ez nem az, hogy én döntöm el, hogy fontosabb vagy nem, a feleségem dönti el, hogy fontosabb. Mit érez ebből, hogy Rubi, nem tudom, a harmadik emberrel mindig van még időd, de rám nincs. Vagy és ez lehetne, hogy az Istennel. Például behoztam egy ilyet az életemben, hogy amennyi időt foglalkozok az emberekkel, annyit foglalkozok az Istennel az adott napon. Nem állok benne jól. De szeretném, hogy a fejemben legyen, és azért is mondom el mindenki előtt, hogy nekem ezek fontosak, ezek a reminderek, hogyha valakivel találkozom majd, akkor én nagyon szívesen veszem, hogy valaki megkezdi, hogy tesó, hallottam, ezt mondtad. Ez hogy működik az életedben. Ez nekem nem számonkérés, hanem ezeket azért szeretem kimondani, mert így tudok annak, amit mondok, és amit teszek, valahogy így legyen összhangban. Igen. Nem? És visszafűznék megint a korábbira, amit mondtál, hogy ugye volt olyan időszakod, amikor azt érezted, hogy az ajándékod már töri az utat, de a jellemed ilyen így a árnyékból így kullog így a messzeségből utána. És szerintem ez is egyébként egy nagy probléma lehet, így összekötve, tehát hogy annyi fontos témát érintettünk, hogy mostában mindenki siet, és gyorsan be kell futni, gyorsan érvényre kell jutatni az embernek a tehetségét, hogy onnantól viszont már, hogy nagy figyelem van rajtad, ezt azért én is így rapperként érzem, hogy nem, tehát hogy az emberen van egy ilyen nyomás, hogy már nem is hibázhat szinte. Mert pláne egy keresztény kultúrában elvárják az embertől az olyan fajta fedhetetlenséget is szerintem, amit csak Jézus Krisztus tud csinálni. Igen. És az érdekes, hogy hallgattam ilyen podcast beszélgetéseket is pásztorokkal, hogy meg tudsz szülni olyan jelenségeket, hogy ott van az embernek az a kis icike-picike kis red flag, már az elejétől fogva, ami még nem bűn, csak egy olyan hajlam vagy bármi, amivel foglalkozni kellene, és mivel már szolgálok, már az emberek már ezért nem merek vele foglalkozni, meg nem merem bevallani, és egy idő után egy ilyen hatalmas nagy elefántán nő az egész, és eluralkodik az ember életén, és bukás van. És ebben látom azt a jó irányváltást, meg én ezért is örülök, meg köszönöm az őszinteségedet, így a jellem gyengeségeit kapcsán is, mert valahogy szerintem pont ez a kulcs, hogy a kezdetektől fogva legyünk őszinték abban, hogy mi is esendő emberek vagyunk. Tehát az, hogy az embernek adott Isten valamire tehetséget, vagy eszközként még tudja is használni, akár még sorsoknak is a megváltoztatásában, én mindig azt érzem, hogy ez nem azt jelenti, hogy ez az én teljesítményem, hanem csak igazából azt csinálom, amire Isten megteremtett, és amin keresztül ő tud munkálkodni. Igen. És hogy ebben így meglegyen az emberek mindig az, hogy oké, hogy most tapsolnak a színpad előtt, meg ilyenek, meg így az emberek fejébe ez félre tud menni, hogy már nekem tapsolnak, nem az Úrnak, de hogy ez bennem legyen a helyén, meg próbáljam is ezt erősíteni, és az meg, hogy ez az elszámoltathatóság, szerintem ez is egy iszonyú fontos téma, hogy jó szellemből, meg jó szívből,
de hogy így oda tudjanak akár kérdezni hozzád is, hogy hiába vagy egy gyülekezetnek a pásztora, de hogy így figyelj Rubi, akkor most ezen a téren mi újság, vagy hogy vagy, és tudsz egy tök őszintét beszélgetni, csak ebbre kell a hívőknek is egy érettség, tudod, hogy csak azért, mert látod egy embernek a jellemhibáját, meg az esendőségét, ezért már, tehát hogy még mindig tud mindezek ellenére is elfogadni, hogy Isten rajta keresztül tud szólni hozzád, attól függetlenül, hogy ő is ugyanúgy emberből van, mint te. És ez egy nagy kihívás szerintem nekünk nagyon. Most, hogy ez meg legyen ugorva, mind a két oldalról. Nagyon így van, nagyon igaz, mit mondasz. Ja, úgyhogy talán ez egy ilyen kerek zárszó így a végére. Én nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy bejöttél ide a Crew stúdióba, és egy ilyen jót tudtunk ismételten beszélgetni. Én tényleg mindenkit arra bátorítok egyébként, hogy kövessétek soron egyébként Rubinak a munkásságát, meg az Éden gyülekezetről is, hogyha eddig volt bármilyen olyan negatív, akár sztereotípia, vagy bármilyen vélekedés így a fejekben, akkor remélem, hogy most ezen keresztül, hogy meghallgattátok, megismertétek picit a Rubennek a szívét, meg a motivációit, meg a folyamatot, amin ezen keresztül megy, hogy máshogy fogjátok ezt az egészet látni, mert én úgy gondolom tényleg, hogy Isten számára nagyon-nagyon fontos minden egyes építőkő most jelenleg ebben az országban, pláne a fiatal generációknak az elérése szempontjából, hogy megtérjenek a mostani 10-es, 20-as, 30-as emberek, és legyen egy nagyon áldott közeg itt Magyarországon, úgyhogy tényleg nekem nagyon inspiráló volt ez a beszélgetés. Nekem nagyon sok áldást kívánok a munkádra, a munkátokra, a családodra, hogy tud egybe tartani, mert azért lavírozol te is rendesen itt a különböző dolgok között, úgyhogy sok áldást kívánok. Jó, köszönöm szépen neked is. Nektek pedig még annyit intéznék kérésül így zárásként, hogy ha tetszett ez a content, akkor dobjatok egy feliratkozást a csatornára, és hát érkezünk újabb és újabb anyagokkal, remélhetőleg a közeljövőben, addig is Isten áldjon benneteket gazdagon. Sziasztok!